Átélsz álmatlan éjszakákat a gondolatok súlya miatt, melyek a fejedben kavarognak és ismétlődnek. Vagy te olyan ember vagy, aki mindig a legrosszabb forgatókönyveket képzeli el, amikor valami újat próbál. Vagy talán az aggaszt, hogy mások mit gondolnak rólad. Nos, ha ilyen ember vagy, akkor lehet, hogy túlgondolod a dolgokat. Hagyd abba a túlgondolást. Találjunk egy módot arra, hogy kilépjünk a fejünkből. Hagyjuk abba a túlgondolást, és végezzük el a dolgokat. Mit tehetünk ezzel kapcsolatban? Az első és legfontosabb dolog, amit meg kell tenned, hogy felismerd. A túlgondolás nem fog segíteni a folyamatban. Tervezhetsz, elemezhetsz, de ne vidd túlzásba. A túltervezés és a túlzott elemzés elvonja a figyelmedet a folyamatról. Gyakorold a tudatosságot. Az első dolog, amit fel kell ismerned, hogy a túlgondolás nem fog segíteni. A második dolog, hogy gyakorold a tudatosságot. Ez egy olyan gyakorlat, amely segíthet megállítani a túlgondolást. Számos módja van, amit egy nagy tanító, a legfelsőbb Buddha tanít az embereknek, hogy tudatosak legyenek. Az egyik ilyen mód, hogy tudatosak legyünk a légzésünkre, amit anapanatasinak nevezünk. Amint tudatosabbá válsz a belégzés és kilégzés iránt, az elméd azonnal a jelen pillanatba kerül. Most csak a belégzésre és kilégzésre gondolsz, és tudatos vagy ezzel kapcsolatban. Azonnal lecsökkented az ezernyi kavargó gondolatot 2 gondolatra. Belégzés és kilégzés. Amikor így gondolkodsz és tudatos vagy, békére lelsz, és abba hagyod a túlgondolást. Amikor azon kapod magad, hogy túlgondolsz valamit, vegyél 3 mély lélegzetet. Be és ki. Csak maradj a jelenben egy kicsit, és légy tudatos a légzésed mintájával kapcsolatban. Légy tudatos a testeddel. Kérdezd meg magadtól. Hogyan ülök most? Mit csinálok most? Ismerd fel ezeket a dolgokat, hogy tudatos lehess. Ha tudatos vagy, az elméd a jelen pillanatban van, és amikor az elméd a jelen pillanatban van, akkor békés. Van egy mondás, ha szomorú vagy, az elméd a múltban van. Ha szorongsz, az elméd a jövőben van. De ha békés és nyugodt vagy, az elméd a jelen pillanatban van. Kezdj el a jelen pillanatban élni. Amikor itt és most élsz, békésebb lehetsz, és abba hagyhatod a túlgondolási mintákat. Van még egy része a túlgondolásnak, a mi van, ha kérdés. Sokan kérdezik maguktól, mi van, ha ez történik? Mi van, ha ez nem történik? Mi van, ha minden, amit tettem, rossz volt? Állandóan a legrosszabb forgatókönyveken gondolkodnak. Ehelyett kérdezd meg magadtól, mi van, ha minden, amit tettem, rendben volt? Mi van, ha minden, amit terveztem és tettem, nagyszerű volt? Legyél pozitív. Mindig sok lehetőség van arra, hogy a terveid jól sikerüljenek. Ne légy negatív. Gondold azt, nem lehetek tökéletes, de lehetek a legjobb verziója önmagamnak. Meg tudom tenni a legjobbat. Meg kell tennem a legjobbat. Legyél pozitív, menj előre, és vállald a kockázatot. Kockázatvállalás nélkül nem lehetünk sikeresek az életünkben. Gyakorold ezeket a dolgokat. Légy tudatosabb, légy kedvesebb önmagadhoz, és mindig emlékezz arra, hogy az állandó aggódás rombolja az életed békéjét. Remélem ez az üzenet némi fényt hozott az életedbe. Légy békés, légy tudatos, és lépj ki a fejedből, hogy elkezdhessd azokat a dolgokat, amelyeket halogattál. Remélem hasznosnak találtad az információkat, és úgy érzed, hogy kicsit közelebb kerültél önmagadhoz és másokhoz is ebben a témában. Ha
szeretnél több ilyen tartalmat látni, ne felejts el feliratkozni a csatornára, hogy értesülj a legújabb videókról. Köszönjük, hogy velünk tartottál!